Gondoltam, jövök nektek egy kis storytellinggel, hogyha már így alakul ez az egész, hogy van egy ilyen webinár sorozatunk. Valamelyik nap beszélgettem a férjemmel, és megkérdezte tőlem, hogy egyébként így miért nem meséled el, hogy te így honnan indultál? És megmondom őszintén, hogy meg se fordult a fejembe azt a fajta nehézséget, vagy azt a fajta, hogy mondjam, azt az egész utat így elmesélni, aminek köszönhetően én most itt ülök, és mondjuk nektek próbálok tanácsadást tartani így a vállalkozás indítással kapcsolatban. De valahol egyébként igaza van, mert én azt gondolom, hogy nem vagyok egy annyira kiemelkedő eset, vagy nem vagyok egy annyira különleges ember, ami miatt azt mondhatnám, hogy ha nekem sikerült, miért ne sikerülhetne másnak is. Úgyhogy úgy gondoltam, hogy elmesélem nektek ebben a videóban, hogy én honnan indultam, és én hogy lettem vállalkozó egy egyszerű hétköznapi átlagos nőből, vagy mondjuk inkább az, hogy lányból, mert azért ez most már évekkel ezelőtti történet. Azt alapból tudni kell, hogy nekem marketing végzettségem van, marketing iskolába jártam, marketingben is dolgoztam mindig. Tehát amikor kikerültem a piacra, kipróbáltam én mindent, tehát hogy mint azt gondolom, hogy minden tinédzsernek valahol ki kell próbálnia az osankasszában üldögélést is, meg a csemegepultban való párizsi szeletelést, tehát hogy azért én nagyon sokféle munkát megjártam, dolgoztam call centerben, hideg értékesítőként, rengeteg tapasztalatot lehet egyébként ebből a részből hozni, de valahogy mindig egyébként a kereskedelemben működtem. És 10-11 évvel ezelőtt keveredtem így a webshopoknak a világába, és én akkor elkezdtem dolgozni egy webshopnál, mint webshop asszisztens, csomagoló munkatárs. Tehát, hogy ez a mindent is vittem, tudjátok, ez az R1-es munkatárs, ez az R1 ide, R1 oda típusban. Nem éppen a legjobb bérért. Egész életemben mindig úgy alakult a dolog, hogy hát nem éppen a legjobb bérért tudtam dolgozni. És amikor megszületett az első gyerkőc, akkor engem diszkréten elküldtek a munkahelyemről. Na most, mivel bejelentve sem voltam normálisan, hát ez magyar, nem kell magyarázni, eleve a gyerkőc utáni járulék is borzasztóan kevés volt, és önmagában ott voltunk, hogy a férjemnek, akkor még ugye nem volt a férjem, az egy fizetéséből éltünk egy albérletbe, egy gyerekkel, közben úton volt a kistesó. És borzasztó pánik volt rajtam, hogy oké, tök jó, de hát azt nem várhatom el a férfitől, hogy akkor egyedül tartson el 3. Tehát, hogy már azért nem ezt a világot éljük. Önmagában nekem sem engedte mondjuk a pszichém azt, hogy ezt így elfogadjam, hogy jó, hát akkor kitartott nő leszek, és így, tehát ezt azért biztos, hogy nem. Hova fognak fölvenni 2 gyerekkel? Mit fogok csinálni? És iszonyatosan nagy pánik volt rajtam, hogy oké, itt ülünk, lényegében a kenyér az, amit még ki tudunk fizetni, tehát anyagilag nagyon-nagyon a mélyen voltunk, és én azt mondtam, hogy én nem akarom ezt a gyerekeimnek. Én nem akarok úgy élni, hogy azt mondja nekem a boltba, hogy anya, szeretnék egy túrórudit, és azt mondjam neki, hogy kislányom, megszámoltam a pénztárcában, nincs rá pénz. Hogy juthatunk el? Mondtam, hogy én biztos, hogy ezt nem akarom végignézni, hogy a gyerek állandó jelleggel nélkülözzön, mert az, hogy nekem is volt olyan időszakom, én nagyon korán elköltöztem otthonról, volt olyan munkahelyem, ahol lényegében éhbérért dolgoztam, és annyi volt a fizetésem, amennyi a lakbér, és mondjuk egy kiló kenyeret megvettem, mondjuk egy kilós Tesco-s párizsival, és azt tettem mondjuk egy héten keresztül. Tehát volt ilyen időszak, én úgy voltam vele, hogy nekem az önállóságom ér ennyit. Anyuék, amikor lehetett, támogattak, azért ne értsetek félre, mindig ott voltak a hátam mögött. Ha tudtam volna, hazaköltözhettem volna, de nem akartam 20x évesen otthon lakni anyuval, mert annál éreztem, hogy azért valahol több van bennem. Azt gondolom, hogy kellettek ezek a tanulópénzek, kell az, hogy az ember eléggé mélyen legyen, és tényleg tudja azt, hogy milyen az, amikor megszámolod a pénztárcádban azt a 120 forintot, és eldöntöd, hogy most kenyeret veszel belőle, vagy WC papírt. Tehát, hogy valahol azt mondom, hogy én nekem előnyömre vált ez a dolog. De amikor már ebbe az egész szituációba bekerült 2 gyerek, és ott voltam, hogy nincs más választásom. Tehát, hogy elmegy a férjem dolgozni, ő hazahozza azt a pénzt, ami lényegében a nullára elég, 2 gyerekkel, akkor most van az a pont, hogy valamit csinálnom kell. És én úgy ugrottam akkor bele a virtuális asszisztenciába, hogy
fogalmam nem volt róla, hogy mi az, hogy vállalkozni. Az, hogy vállalkozói marketing, hogy nekem önmagamat kell menedzselni, hogy nekem kell ügyfelet szerezni, fogalmam nem volt ennek az egésznek a működéséről. És azt mondtam, hogy oké, nem tudom, semmi gond, akkor megtanuljuk. Van internet. Mert azért internet már azért 6-7 évvel ezelőtt is volt. És szépen nekiálltam önmagamtól, azzal a motivációval, hogy ez az egész, amit most építek, ez a gyerekeimért van, ez azért van, hogy el tudjunk menni úgy egy nyaralásra, hogy ne kelljen a pénzt számolgatni, hogy oké, most akkor telik arra a plusz fagyira, vagy nem telik arra a plusz fagyira. Nem is önmagam volt a motiváló, hanem nekem a gyerekek. Hozzáteszem, azt is tudom, hogy nem mindenkinek van, és nem is, nem is kell, hogy mindenkinek gyereke legyen. De nekem ők nagyon nagy motiváló erő voltak. És szépen egyik lépést a másik után megfogtam és kiváltottam a vállalkozóit. Mit veszíthetek alapon? Önmagában a vállalkozói engedélynek a kiváltása, vagy a vállalkozói adószámnak inkább azt mondom a kiváltása, még csak pénzbe sem kerül. Tehát nincs az, hogy jó, azért ezt gondoljuk át, mert ez több 100 000 forint. Egy Kft. Alapítása megint más, de egy egyéni vállalkozónál lényegében az a 10 perc, amíg a NAV-nak az oldalán megnyitod a vállalkozásodat. És megtettél egy lépést. És én azt gondolom, hogy nekem az óriási nagy erő volt. Egyrésztről a férjem nekem nagyon nagy motivátor ebből a szempontból. Ő mindig úgy van vele, hogy jó, csináld, mit veszítesz? Tehát maximum nem jön be, aztán visszamész alkalmazottnak, és baromira igaza volt egyébként. Tehát nekem ő nagyon-nagyon sok önbizalmat adott, nagyon-nagyon sok téren, de itt a vállalkozással kapcsolatban nekem ő egy nagyon nagy támasz volt, hogy azt mondta, hogy most megpróbálod, mi lesz? Maximum nem sikerül, jó, és akkor megyünk tovább. Még mindig vissza tudok menni az Osamba kasszázni, vagy bárhova, azért hogy mondjam, értelmes felnőtt emberként biztos, hogy találtam volna olyan munkahelyet, ahol gyűlölöm az egészet, meg leélhetem az életemet úgy, hogy ledolgoztam az egész életemet egy gyárban, de nem akartam ezt a jövőt, se a gyerekeimnek, se magamnak, hogy úgy éljek, ahogy nem akarok. És akkor a virtuális asszisztencia volt, ami nekem így szembe jött. Egyrésztről megláttam benne azt a potenciált, hogy tudom hasznosítani az elmúlt 10-15 év tapasztalatát, inkább 15. Mert ugye a kereskedelemben, akár a call centeres részt nézzük, akár bármelyik másikat, én nagyon-nagyon sokat ügyfeleztem, nagyon sokat kommunikáltam emberekkel, akár bolti eladóként is, tehát nekem meg kellett tanulnom azt, hogy mi az az értékesítési stratégia, ahhoz, hogy nekem mondjuk a boltban, nem tudom, normális vásárlók jöjjenek szembe, ahol dolgoztam, nekem azért az fontos volt, hogy nem tudom, ne a savanyú képemet nézzék egész nap, mert utána megkapom a fejmosást a főnöktől, tehát hogy egy csomó olyan dolog volt, amit én tanultam, amit én be tudtam vinni a vállalkozásomba. És ezek egyszerűen csak arról szóltak, hogy a hétköznapi dolgok mellett nem elmegyek, hanem beépítem a saját életembe. Akár gondolok itt erre például, hogy hogyan tudsz jól kommunikálni egy problémás ügyféllel, és a többi, és a többi. Nagyon sok ilyen dolog volt, amit én beépítettem a vállalkozásomba, és én azt gondolom, hogy életem egyik legjobb döntése volt akkor ott elkezdeni a vállalkozást. Egyrésztről azért az nekem mondhatni, hogy előnyöm volt, vagy könnyebbség, hogy nem volt vesztenivalóm. Tehát, hogy annál lejjebb már hova tudsz menni, amikor már eleve nincs semmit. Másrésztről viszont azt is tudom, hogy kell egy óriási bátorság ahhoz, hogy ezt az ember meglépje. És az, hogy lényegében egy önbizalomhiányos, önmagát meg a munkáját nem nagyon értékelő emberből jutottam el addig, hogy ma tanácsadást tartok milliós vagy milliárdos cégvezetőknek, azért ez egy nagyon nagy dolog. Természetesen rengeteg fejlesztés, meg tanulmány, meg különböző kurzusok áll a hátam mögött, tehát hogy úgy beszélek ezekről a dolgokról, hogy megvan a valódi tudás mögöttem, de én amikor elindultam ebben az egész pályán, én nekem olyan önbizalomhiányom volt, hogy az volt az első célkitűzésem, mert az első célkitűzés azért megvolt, amikor VA lettem, hogy szeretném a katámat, ha kitermelné. Most akkor még volt kata, és akkor még volt másodállású kata. Ez 25 000 forintot jelentett. És én annyira kishitű voltam így az egésszel kapcsolatban, hogy én azt mondtam, hogy hú, hát ha már a katát kitermelem, akkor már nagyon király vagyok, akkor már nagyon elértem valamit. És én 3 hónap múlva full kapacitással dolgoztam. Ebben a 3 hónapban, akik ügyfeleim lettek, abból egyel még a mai napig együtt dolgozok egyébként, az első ügyfeleim egyikével. A virtuális asszisztensként van 2 olyan prémium ügyfelem, akiket nem engedtem el, egyébként önmagában én már a mentoringgal vagy a tanácsadással foglalkozom. De az, hogy én akkor ott
lényegében egy önbizalomhiányos kislányból egy jól működő, jól felépített vállalkozó lettem, én azt mondom, hogy életem egyik legjobb döntése volt akkor ezt meglépni. És erre csak azt tudom mondani, amit a videó elején, és egy kicsit lehet, hogy kusza lesz az egész, hogy én nem vagyok egy különleges természet, vagy nem vagyok egy különleges ember. Ha nekem sikerült abból a karakterből, ami akkor voltam, egy 2 gyerekes, pánikba esett, önbizalomhiányos anyukából eljutottam odáig, hogy egy jól működő, stabil, évek óta igencsak jól működő vállalkozást fel tudtam építeni. Rengeteg energiám van benne, ez tény. Nagyon sok befektetett tőkén van benne, és igazából én mindig azt mondom, hogy a tudás az, ami az egyik legjobb befektetett anyagi rész, tehát az, hogy a tudásomba fektettem be azokat a bizonyos összegeket, ezt nem tudják elvenni tőlem. Tehát, hogy ez teljesen más, mint amikor az ember mondjuk egy induló termékkörbe fektet be. Tehát ez a tudás, amit én megszereztem ez alatt a 6-7 év alatt, amire én beruháztam a továbbképzések és egyebek, ez mindig velem marad. De ettől függetlenül látom azt, hogy honnan indultam, és pontosan tudom, hogy hova jutottam, hogy jelen pillanatban 3 gyermekem van, a 4. vagyok várandós, van egy jól működő vállalkozásom, ami egzisztenciálisan nemhogy eltartja a családomat, hanem még annál sokkal többet is tudok vele, akár félre tudok tenni, el tudunk menni nyaralni, de ezek nagyon nagy dolgok egyébként. A 6-7 évvel ezelőtti önmagam, én nem hinné el, amit most idáig elértem, és én tudom, hogy ennél még sokkal több van bennem. Természetesen én is képzem magam, és megyek folyamatosan tovább. De látom azt is, hogy a mentoráltjaim, akiknek én tanácsokat adtam, hova jutottak el. Hogy van olyan mentoráltam, aki 1-2 ügyféllel millió fölött keres, mert megtanítottam rá, hogy hogyan lehet ezt megcsinálni. Tehát, hogy higgyetek magatokban, és ennek az egész videónak talán ez lenne a célja, hogy lehet, hogy nagyon elveszve érzed most magad, nincs bátorságod, nem mered meglépni ezt, pedig ott van a fejedben. Vagy azt mondod, hogy a szomszéd is leélte az életét úgy, hogy olyan helyen dolgozik, ahol igazából utálja, úgyhogy neked is menni fog. Nem kell ebbe beletörődni, hogy mondjuk úgy kell élni az életedet, hogy állandóan valaki dirigál neked. Legyél bátor, és hozzá meg egy döntést, mert ha nekem sikerült, akkor neked is sikerülni fog. Csak annyi kell, hogy tedd bele az energiádat a szabadidődben, az adott vállalkozásnak a felépítésével foglalkozni, és ezek nem anyagi befektetések. Tehát egészen addig, amíg a tudásodat kell bővítened, és mondjuk tegyük fel, nem egy fizetős webinárról beszélünk, mint ebben az esetben, hanem csak böngészel az interneten. Tedd meg az első lépést afelé, hogy meg tudd élni a saját álmaidat, hogy ne azért élj, hogy dolgozz, hanem azért dolgozz, hogy élhess. És nagyon nagy különbség van a 2 között, hogy megtehesd azt, hogy oké, én elmentem egy hét Szabira, és kimegyek Spanyolországba, mert olyanom van. És önmagában mondják, hogy a pénz nem boldogít, ez így van. De azért nézzük meg mondjuk az egészségügyet. Például ahhoz, hogy nekem jó ellátást kapjon a gyerek, muszáj vagyok magámba vinni, mert az állami ellátásban nem történik semmi. Azt ki kell tudnom fizetni. Tehát nem az a lényeg, hogy mennyi félretett pénz van a bankszámlámon, amin csücsülök, mert ez valóban nem fog boldogítani. De egy csomó olyan dologhoz hozzá tudok jutni, nem beszélve arról a fajta szabadságérzetről, amit azt tud nyújtani, ha megfelelő egzisztenciát tudtál egy vállalkozással kiépíteni. És még egy munkahelyen egy bizonyos szintnél tovább nem fogod tudni növelni a bevételeidet, mert nem fogják megfizetni, hiába gyarapodik a tudásod évről évre. Addig egy vállalkozásban mindig a tudásodat befektetve tudod gyarapítani a bevételeidet, mert tudod növelni a vállalkozásodat egy új részleggel, egy új bolt nyitásával, valami új szolgáltatással, és mindig tudsz előrébb jutni, de ehhez meg kell tenni az első lépést. Mondom még egyszer, alapvetően én nem akartam ebbe az egészbe így belemenni, hogy egy ilyen szerencsétlen kapálózó anyukát lássatok itt a kamera másik végén, ahonnan én indultam. Iszonyatosan nagy pánik volt rajtam, hogy most itt állok 2 gyerekes anyukaként. Tehát, hogy
milyen szülő vagyok, hogyha ezt nem tudom meglépni például. Nekem ez nagyon-nagyon sokszor megfordult a fejembe, hogy oké, de én azért vállaltam gyereket, mert az összes felelősségét én viszem ennek az egésznek. És én elviszem azt is, hogy egzisztenciálisan én el tudjam őt tartani. Hogyha ő főiskolára vagy egyetemre szeretne menni, akkor ne az legyen, hogy jól van kislányom, akkor menjél el mellette éjszakai műszakra, hanem azt tudjam mondani, hogy rendben, viszont akkor tanuljál rendesen, én kifizetem a tandíjadat. Tehát, hogy ezeket a dolgokat meg kell tudnom adni neki, mert ezért lettem anya. És az, hogy 4 gyermekem van, erre most már lassan 4 gyermekem van, ez egy iszonyatosan nagy felelősség. De ehhez meg kellett hoznom annak idején ezt a lépést. És legyetek bátrak meghozni ezt a lépést, mert higgyétek el, nem fogjátok megbánni. Kell az, hogy összeszedett legyél. Nagyon sok buktatón mentem keresztül, amit én nagyon sajnálom, hogy akkor nem találkoztam egy olyan képzéssel, ami ezeket az információkat, amiket például én hozok a webinárban, nekem elmondta volna. Tehát nekem nagyon-nagyon sok buktatón kellett úgy keresztül mennem, hogy saját bőrön tapasztaltam meg. Ilyen például, hogy hogyan kommunikáljak, ha nem akar fizetni az ügyfél. Nekem volt 2 olyan ügyfelem, akiből nem, 3 olyan ügyfelem van, aki szeretett volna fizetés nélkül lelépni, 1 olyan ügyfelem van, aki ezt meg is tette, ő még nagyon-nagyon az elején, talán az első ügyfeleim között volt, az első 5 ügyfélben volt. Hát, na, ezt így benyeltük, van ilyen tanulópénz. Egy ügyfelet végül fizetésre tudtam bírni, viszont az egyik, az egyik álommunkámat csesztem el a kommunikációs stratégia hiányával. Tehát az, hogy mondjuk vállalkozóként érzelemből reagáltam egy adott e-mailre, ez egy óriási nagy hiba volt. Én ezzel a mai napig tisztában vagyok, hogy én akkor azt az ügyfelemet azért buktam el, és azért nem vagyunk ma még együtt szerződésben, mert nem a munkámmal volt probléma, hanem egyszerűen nem volt még meg az a vállalkozói gondolkodásmódom, hogy ne egy sértett kislány válaszoljon egy e-mailre, hanem leüljek, végig gondoljam objektíven, és úgy tudjak egy választ adni rá, hogy az neki is jó legyen, meg nekem is. Ma már teljesen máshogy kommunikálok az ügyfeleimmel. Illetve volt egy olyan ügyfelem, akit már a megfelelő tudásomnak köszönhetően vissza tudtam fordítani, úgyhogy még a fizetés is megvolt, és annyira rossz szájízzel sem váltunk el. Nem mondom, hogy együtt dolgozunk, mert ha valaki már bepróbálkozik, hogy nem fizet 2-3 hónapja, akkor azzal én sem szeretnék együtt dolgozni, de ez egy más tészta. De alapvetően én nagyon sajnálom azt, hogy nekem nem volt akkor egy ilyen komplex képzés, amire részt tudtam volna venni, mert nagyon sok olyan buktató van, amit én a webinárokon, amikor tartom a webinárt, én saját példákat hozok, amiket én megéltem, hogy nektek ne kelljen ezeken végigmenni. Az, hogy nincsen normálisan pozícionálva mondjuk egy vállalkozás, vagy nincsen megfelelő ideális ügyfél kijelölve, ezek is saját tapasztalatok. Ezekkel én nem voltam tisztában, mielőtt én megcsináltam volna ezekhez mondjuk normálisan egy képzést. Ugye nálam annyi különbség van, hogy én 36 különböző továbbképzést csináltam meg nagyjából, mert mindenhol egy picit ebből, egy picit abból tanítottak. Egy kicsi marketing, egy kicsi vállalkozásvezetés, egy kicsi az árazás, stratégia, Tehát, hogy én ezeket a tudásokat, amiket hozok, ezeket én mind tanultam, amit összeraktam egy komplex csomagba, hogy figyelj ide, ezt a 8 videót, hogyha végignézed, és ezt a 8 videót ától szettig megtanulod, akkor onnantól kezdve nem nagyon tudok olyan problémát mondani, ami miatt egy vállalkozás ne tudna működni. Ha beleteszed az energiát, és mondom még egyszer, nem a tőkéről van szó, meg nem a pénzről van szó, hogy most az ember mennyi pénzt kell beletegyen egy vállalkozásba, mert önmagában a vállalkozói engedély kiváltása az nem kerül semmibe. Kamarai tagságot kifizeted, 5000 forint az annyi az éves, meg kifizeted az iparűzési adót. Ha ügyes vagy pénzügyileg, még könyvelőt se kell az elején fizetni. Nem kötelező, sőt, kifejezetten nem kötelező elsőre mondjuk egy Kft-ben vagy egy BT-ben gondolkodnod, mert addig, amíg a pénzügyi lehetőségek, meg a pénzügyi bevételeid megengedik, hogy mondjuk egyéni vállalkozó legyél, és nem arról van szó tényleg, hogy már egy felépített stábbal szeretnél együtt dolgozni, hanem belemersz vágni egyedül, addig bőségesen elég az egyéni vállalkozás. Amint kitermelted azt, hogy jó, hát most már az áfa határ necces, a 16 millió, akkor onnantól már van értelme Kft-ben gondolkodni, más a Kft-nek a működése, mint egy egyéni vállalkozónak, de ebbe megint nem megyek most bele. Tehát alapvetően én azt gondolom, hogy ennek az egész videónak, akármennyire is káoszos, az akar lenni a lényege, hogy egy picit lássátok azt, hogy bármilyen nehéznek is tűnik az, ahol most állsz, egyrésztről mindig van fölfele. Csak találd meg a megfelelő motivációdat, hogy mi az, ami miatt hajlandó vagy reggel felkelni és lépni egyet. Ne előre gondolkodj 5-10 évben, hanem mindig a következő lépés legyen az. Most akkor reggel felkeltem,
kikelek az ágyból, megiszom a kávém. És mindig a következő lépést tervez csak meg. Sokkal hatékonyabbnak fogod érezni a saját napjaidat, és akármennyire mélyen vagy, mindenhol van kiút. Mindig van kiút, csak maximum nagyon, tehát sok energiát igényel, ez tény. Az embernek önmagában a saját félelmeit legyőzni a legnehezebb feladat. Nem az, hogy egy vállalkozást elindíts el, nem az, hogy jól pozícionáljál, hanem a saját félelmeidet legyőzni. Az, hogy én akkor 2 gyerekes anyukaként megmertem azt lépni, hogy eldobok minden biztosat, és azt mondom, hogy egy bizonytalan vállalkozásra építem fel az életünket, az egy. Én nagyon sok embertől kaptam akkor meg, hogy vakmerő vagyok, hogy felelőtlen vagyok, hogy milyen szülő vagyok én, hogy hát hogy fogom én így a gyerekek jövőjét biztosítani. Egyrésztről van bennem egy egészségtelen makacság, ezt lehet így hívni, tehát hogy ez a na már akkor most már csak azért is megcsinálom, mert megmutatom, mert nekem nem mondja meg senki. Másrésztről pedig mondom, nekem a gyerekek voltak nagyon nagy motiválók, de mindenkinek más, van akinek a szülei, van akinek egy külföldi élet. Mindenki találja meg azt a pontot, ami motiválja őt az életben, és tegyétek meg az első lépést, mert ha csak tervezel, és csak a fejedben létezik, akkor abból nem lesz valóság. Tedd meg az első lépést, és indítsd el a vállalkozásodat. Építsd fel, és érd el a saját álmaidat, mert tényleg nem azért vagyunk ezen a földön, hogy egész életünkbe gülizzünk, és leéljük így az életünket. Akiben van erre ambíció, annak igenis javaslom, mert a nulláról is fel lehet építeni. Erre itt vagyok én élő példa. Köszönöm szépen, ha megnézted a videót. Szia!